Sziasztok, hoztam egy vendéget ma magammal, ő itt Réka. Sziasztok! Ma a YouTube csatornámnak a profilképéről szeretnék beszélni. Igen, hogy honnan jött az ötlet, egyáltalán az elképzelés. Az az igazság, hogy ez a kép egy újabb párkeresési lehetőségnek gondoltam, és ebből csináltam egy névjegykártyát, ezt pedig a lakhelyemtől nem messze próbáltam úgymond osztogatni, viszont beszélgettem egy-két emberrel, odaadtam nekik, egyelőre nem jött vissza jelzés, de viszont nekem nagyon szimpatikusnak tűnt, sokkal közvetlenebb igazából, és sokkal így személyesebb, mint hogy társkeresőznék, én úgy gondolom. Igen, mert itt akkor nem veszik el azt, hogy élőben látod, egyből tudod, hogy milyen a másik, ők is egyből tudják, és akkor az alapján keresnek meg. Tinderen, meg egyéb ilyen társkeresőn, meg ugye hát necces, hogy most kép alapján elhúz, nem húz. Itt biztos, hogy az élőképet kapja, úgyhogy innét is jött ez az ötlet. Viszont én úgy érzem, hogy a társkeresés mostanában elég nehézkes, és én ezért gondoltam egy ilyen újabb tervet kieszelni, hogy hogyan és mint lehet egyáltalán társkeresési lehetőségekhez nyúlni. Így jött az ötlet, hogy ez sokkal személyesebb, ez váratlan is meglepetés, az pedig szerintem úgy még a másik félnek is szimpatikus lehet esetleg. De mikor? Igen, én is úgy gondolom, hogy egyébként amit beszéltünk is, hogy így egyből személyesen lát, tudja, hogy mi a helyzet, sokkal jobban kiküszöböld azt a részt ott, hogy az első találkozás akkor milyen lesz, hogy néz ki a másik a képek, mennyire csalókák, úgyhogy mindenképpen ez egy őszintébb reakció. Szerintem akkor mutasd is meg, hogy néz ki a névjegy, vagy... Itt van, ugye, amit láttok, ez itt a profilkép, ez van ott, itt is van igazából a nevem a képen, és van egy elérhetőség is rajta. A hátulján pedig van egy idézet, ami a párkeresésről szól, az áll rajta, hogy szerelem, gyöngy, én búvár vagyok, s a kocsma óceán, hát fejest ugrom belé, majd felmerülni hol fogok. Nekem ez egy szimpatikus volt, és egy eléggé random dolog szerintem, az, hogy vajon hol fogom ezt megtalálni, nem görcsös az egész, és így nekem ez már sokkal szimpatikusabb lett, letöröltem igazából az összes társkeresőt a telefonomról, és én most sokkal felszabadultabbnak, sokkal jobbnak érzem magamat, már csak azért is, mert tudok koncentrálni a saját kis dolgaimra, igazából az edzés, akármilyen fajta fejlődés, akár milyen igazából dologban sokkal jobban tudok most magamra figyelni, tanulás. Igen, az mindenképpen jó, hogy magadra koncentrálsz a saját fejlődésedre, és akkor kicsit nem olyan görcsösen állsz hozzá az egészhez, hogy társkeresés mindenképp, hanem az is fontos, de már nem az a prioritás, vagy nem az foglal el teljesen, és akkor kicsit szabadabban tudsz ismerkedni szerintem, úgyhogy ez jó. Igen, én ezt másoknál is látom, hogy valakinek nehezebb esetleg a társkeresés, viszont én úgy érzem, hogy sok mindenbe befolyásolhatja az embert az, hogy milyen legyen a társkeresés stílusa, vajon miért nem sikerülnek a randik, el kell ezen gondolkodni, és visszavezetni esetleg a múltba. Ezek gyerekkori problémák is lehetnek, pszichés problémák, és esetleg baráttalanság a gyerekkorban, kiszorítások, és az apa hiánya esetleg. Te láttál ilyeneket mostanság, milyen probléma lehetett a fiataloknál? Hát az a mai fiatalokat nem tudom, azt szerintem már egy nagyon más világ, mint a mi korosztályunk. Tehát nálunk pont azt látom, hogy nagyon közvetlenül, viszont kb. Bárki jó. Tehát ott nincs ez a szűrés, meg nem komoly társat keresnek, én amennyire látom. Úgyhogy inkább a mi korosztályunk, aki már akár ugye lassan meg is állapodna, vagy ilyesmi, ott szerintem ez sokkal nehezebb, és ott valóban előjöhetnek a korábbi problémák, hogy mondjuk mi az, ami gátol igazán ebben, hogy annak a mélyére kell valahogy ásni, az biztos. Hát én azt gondolom, hogy sajnos a mostani korosztály az csak úgy el van igazából, nem feltétlenül akarnak igazából családot alapítani, hanem szimplán csak úgy el lenni igazából, hogy élvezni az életet, amivel semmi probléma nincs, mert ez tök jó, hogy igazából van egy társad egy másik veled, és így is úgy is el vagy, de van az a másik réteg, ugye,
amelyik csak úgy szingliként élni akarja az életét, és akkor a karriert választja részben. Hát az is benne van, igen, hogy vagy karriert épít, vagy akár még csak úgymond az sem, mert ez is megfigyelhető, hogy már a munka se végül is jó, de hogy nem abban látod a kiteljesedést, mert minden másban, és az ugye egy kötelező kör, oda bejársz, nem tudom, kapod a pénzt érte, és akkor igen, valóban ez, hogy csak élem az életem, és ehhez meg nem is érzik szükségét szerintem egy állandó társnak, hanem hogy mindig váltogatom, mikor épp kb. Kihez van kedve. Tehát, hogy azt érzem, igen, hogy ez nagyon fellazult. Vagy akár igen, párhuzamosan több mindenkivel is, tehát, hogy ilyen nyitott kapcsolatokban vannak, én azt látom, igen. Ez most a legújabb dolog igazából, amit én is látok, hogy egyre több az a nyitott kapcsolat, ugye, hogy a férfi és a nő is tud a másik kapcsolatáról esetleg, együtt vannak, de akkor is külön vannak már, és másokkal is létesíthetnek kapcsolatot, akár szimpla egyéjszakás összejöveteleket, és más sajnos így nagyon nem játszik náluk közre, hanem csak a laza, úgymond el vagyunk egymással is, talán néha mi is összeállunk, úgymond, és igazából így elég nehézkes szerintem a normális összejövetel. Igen, meg egyáltalán az, hogy megtarts valakit, hogy ő is ugyanúgy gondolkozzon, mint te erről, hogy akkor egy stabil párkapcsolatnál legyél. Igen, én is azt látom, hogy ezt egyre nehezebb találni, mert aki ebben benne lenne. Mindenki ugye valóban kíséri a kis életét, és kicsit ilyen kicsapongóvá vált a nagy részük szerintem, az emberek nagy része most már, úgyhogy nem feltétlenül keresik a komoly kapcsolatot, vagy nagyon nehéz olyat találni, aki igen. Aki meg például rendes kapcsolatot akarna, mint ugye sok lehetőség, akiket láttam, ugye én is srácokat, lányokat is láttam egyébként ilyenként, viszont pedig ez az a probléma ezzel, hogy aki tényleg akarna párkapcsolatot, az vagy az életben nem fog párkapcsolatot kapni, vagy neki indul egy fejlődésnek, és valamiért így sem, úgy sem fog valahogy neki összejönni igazából. Még ilyeneket is látni valamilyen oknál fogva, mert nem tud fejlődni mégsem, hiába próbál meg igazából. Hát igen, az is a fejlődés is, de meg egyáltalán nehéz, mert ez akkor működne igazán jó, hogyha nyilván magadat is fejleszted, de egy ponton túl meg együtt tudtok fejlődni, mert találsz valakit, aki támogat ebben. Tehát, hogy önmagadtól se tudod azt várni, tehát attól, hogy magadat fejleszted, azért az nem úgy lesz, akkor már hirtelen lesz kapcsolatod is, de nyilván sokat segít, tehát sokat dob a dolgon, de igen, hát az lenne jó, hogyha találsz olyat, akivel egyáltalán tudtok együtt haladni és együtt fejlődni. Igen. A másik pedig úgy élnek meg párkapcsolatot már emberek, ez talán régen is volt, de most talán még inkább úgy, hogy nem házasodnak össze esetleg, és azon felül vállalnak esetleg gyereket, és ugye se a polgárit nem csinálják meg, se az egyházi esküvőt igazából. És így nyitottabban élnek. Mondjuk az elválás az kicsit időigényes, talán olyan, mint amikor ugye a munkahelyen ott vagy a próbaidő alatt, és akkor abból még könnyebben ki tudsz jönni, viszont hogyha már ott dolgozol, akkor időigényesebb már a kilépés. Hát igen, az évben az biztos. Hát nem egyszerű, meg hát tényleg mindkét féltől kellene, hogy akkor ebbe bele legyen fektetve energia, idő, akár micsoda, tehát úgy nem működik, hogyha te nagyon szeretnéd, de ő meg mondjuk pont, amiről beszéltünk, hogy ilyen nagyon lazát keres, akkor úgyse fog működni a dolog, hiába erőltetett. Tehát Igen. ez is megnehezíti. Na és akkor így összefoglalva, hogy látod, hogy ez a névjegy miben lenne segítség vagy megoldás? Összességében az ilyen nehézségek miatt fontosnak tartom az alternatív megoldások kipróbálását, mint ez a névjegy is. Köszönjük a figyelmet, sziasztok! Köszi, sziasztok!